Pamuki úr meg nem mert átjönni a hídon. Tériszonya van szegénynek. Rosszul vagy, Latin? Jó reggelt mindenkinek! Elérkezett az utolsó nap. Indulunk haza. Hát elméletileg egyenesen, de most mondta Latin, hogy érdekes lesz az eleje. Meddig lesz érdekes, Latin? Zágrábig. Zágrábig. Lesz benne egy kis murva, mert ugye a Pamuki úr az azt kívánja. Ugye, Péter? A hegytető murva Zizivel, Bélám öltözik. Nagyon jó volt a szállásunk, és akkor Zágrábtól pedig autópályán haza. Létsz, várhatóan 6-ra érünk haza. Your eyes say war. Half-packed suitcase shaking in your hand. You keep saying, baby, like I don't understand. You turn away so I can't see you breaking. I hear your heartbeat racing. Megálltunk egy kávé pisi szünetre. Péterem keresi a géket. 4. Hány darab gé van? Egy hiány. Thank you so much. Just put it down. Megálltunk egy fincsi kávéra. Húsvét hétfőjén nyitva van a hely. A motorokkal pedig ott parkolunk szemben. Meg hát ugye pisilni is kellett. Béláim már meg is járták. Megisszuk, aztán légy tovább. Hát srácok, ezt meg kell örökíteni. WC-re akartam jönni, hát itt a mosdó. Még itt van a kis polc, hogy a feles poharat le tud tenni. Hát a hőmérsékletet nem mondom meg, hogy olyan 0 és 1 fok között van, ez a férfi mosdó, de felüdülés volt ide kijönni, mert vágni lehet a füstöt. Horvátországban vagyunk még mindig, hát egy kocsmába ugye megálltunk, egy jó kávéra, de hát ami oda bent van, azt menekültünk ki. Ó, itt van Mr. Pamuki. Nagyon jó. Thank you so much. Bye bye. És hát létsz. Kemény volt benne a füst. Latin ki is menekült. Aztán megyünk tovább. Hozom és veszek mindent, mert hogy ki van írva, ugye? Only dry filé, tehát akkor eheted meg a halat, hogyha már megszáradt.
Jó van. Hát mi csak olyat teszünk, ami megszáradt. Péter, alles in Ordnung? Azt mondta Bélám, hogy álljunk meg a patak partján. Azért van sodrása. Ez nagyon jó. Erre Petinek rá kéne jönni. Gyere, Peti! Nem kell félni. Tériszonya van. Na ez jól néz ki. Bélámnak szerencséje van, megnézte a vizet, kiesett a forgalmia, de nem a vízbe, úgyhogy még jó, hogy megmentette. Egy órája motorozunk. Jó is ez a jó levegő, mert azután a kocsma után hát ki kell szellőztetni magunkat. Borzasztó szagok voltak ott benn. Hát ez meg meseszép. On the county line, chrome lights glowing while the speakers grind. Dusty boots on the concrete floor, always coming back for more. Diesel smoke in the neon rain, warehouse shadows calling my name. Swinging hard through the city heat, feel the rhythm in the street. Turn it louder, push the low end higher. Rockabilly gasoline dancing through the machine. Dirty rhythm, chrome desire. Raise the pulse and feed the fire. Banjo rattling through the night, warehouse rebels feeling alive. No control, no escape. Move your body to the break. Slide guitar cuts through the baseline haze. Acid pulse in the outlaw maze. Leather jacket shining red. Mechanical rhythm in my head. Every speaker shakes the walls. Hear the underground calling. Fast cruising rebel souls moving wild without control. Rockabilly gasoline dancing through the machine. Dirty rhythm, chrome desire. Raise the pulse and feed the fire. Banjo rattling through the night, warehouse rebels feeling alive. No control, no escape. Move your body to the break. Faster, louder, dirtier, higher. Home sparks, burning wires, dance floor, wildfire. Feel the rhythm, feel the sound, feel the bass line, shake the ground. Feel the rhythm, feel the flame. Everybody scream my name. Rockabilly gasoline dancing through the machine. Dirty rhythm, chrome desire. Raise the pulse and feed the fire. Tankoltunk egy jót, ez már az utolsó.
Egy laza 230 kilométer van még hátra. Elvisikon tartjuk az este 6 órát. Ez volt a 4 napos nyuszi túránk Horvátországban. Reméljük hamarosan jön a következő.